Na, hát ez óriási. Azért raktam be ezt a számot most, hogy az előbb ezt úgy csináltunk, de most énekeltünk volna, de csak a felvételről ment. Ebben a pillanatban vettük fel a számos stúdió felvétel és videó felvétellel. A YouTube-on, illetve a Facebookon, meg az Instagramon meg is lehet nézni. De most csak egy röpke inter, megy a vonatod, meg minden, de csak 2 percben megállítottalak, szegény Gabi, hogy megkérdezzem, hogy ez most már a hanyadik ciklus? Ez már most a második ciklusod. A második transformáció hangodon keresztül ciklusod. És miért döntöttél úgy, Gabi, hogy egy újabb ciklust veszel magadnak? Hát azért döntöttem úgy, mert szerintem fejlődött a könnyű zenei hangom, meg egyre többet tanulok tőled. De jó, szóval úgy érezted, hogy ez egy jó befektetés? Igen, hát te mindenre tudod a megoldást. Ez óriási. De tudod, hogy mi a titka annak, hogy mindenre tudom a megoldást? Azt, hogy nem tudom, de amikor megnézzük, hogy mi a probléma, megkeresem a megoldást. Tehát, hogy előre nem tudom, de aztán tudom, mert megfigyelek, és megnézem, hogy mi a megoldás. Akkor tulajdonképpen mondjál egy dolgot, amit megoldottunk. Hát szerintem az, hogy mikor jönnek a magasabb hangok, akkor nem úgy, hogy erőből kell csinálni, hanem inkább színesebben, meg fényesebben, többet ésszel, mint ész nélkül. Ez nagyon jó, és jól is sikerülnek a magas hangjaid. Amire még törekedni szoktunk, ezt most csak én teszem hozzá, lehet, hogy mindegy, szóval, tehát, hogy amire még törekedni szoktunk, hogy a mélysége a magasságonak se veszzen el. Ebben hogy érzed, hogy mennyire sikerült előrelépned, hogy a jó üdvösen szóljanak a magasabb hangok? Na, most már kezdem kapizsgálni a magasabb hangokat is, de néha azért belefeledkezek és erőből csinálom. Te Gabi, figyelj, hány felvételt meg videót csináltunk ezen az új jó technikai módon? 18, tehát többet? Körülbelül annyi volt. Most van a 2-t, akkor az már lehet, hogy 20, lehet, hogy 20 felett vagyunk. Lehet, hogy már 20 felett vagyunk. Jézus Máriám, ez fantasztikus. Nagyon termelékeny vagy, Gabi. Hihetetlen, hogy mennyi mindent tudsz megtanulni és megcsinálni. Én gratulálok neked. Visszaadom a mikrofont, mert nálad nagyon jó, hogyha ott van a mikrofon. És akkor, Gabi, akkor magyarán ez egy nagyon jó befektetés neked. Igen, jó befektetés. Megvetted ezt az egészet. Tényleg már a sokadik tanfolyamot végzem el. Tényleg is lelkileg mit ad neked ez az egész? Tehát, hogy nekem testileg... felüdülést és pihenést ad. Tényleg? De jó. Meg hogy amikor ütöm viccelődünk, akkor azért a rossz kedvemből már hirtelen jó kedv lesz. És mit szólnak otthon például a családba, meg a barátaid, hogy milyen tehetségesen énekelsz, ezt hogyan értékelik? Hát otthon elismerik, hogy van tehetségem. Ennek nagyon örülök. Azon vagyunk, hogy az egész világban elismerik, úgyhogy gyönyörű videókat készítesz, remélem, hogy nem sokára majd nagy sikered lesz. Mindenképpen szoktál fellépni rendszeresen. Mostanában volt fellépésed? Mostanában. Egyszer volt január 20-án fellépésem a cukorbetegeknél. Ott még olyan siker volt, hogy kértek még egy ráadás dalt is. De jó. Akkor Gabi, én majd felkérlek téged, hogy valamikor márciusban, azt hiszem március vége fel lesz, de most még nem akarok pontos időpontot mondani, felkérlek, hogy majd lépjél fel, például Újhartyánban a Fail Dórinak a lezáró ünnepségét, ezt koncerti alakítjuk, és Hamdala Wellness koncert lesz, és ott nagyon szeretném, hogyha egy jó pár számot te is elénekelnél, vállalod? Én nagyon nagy örömmel vállalom. Akkor mindenkit szeretettel várunk, tapsoljátok meg a Gabit, éljen, és akkor folytatjuk a Transformáció a hangodon keresztül programunkat. Ez volt a második ciklusból a 6. alkalom, a 12 alkalmas programból a 6. alkalom volt. Igaz, Gabi? Igen. Jó van. Nagyon sok sikert kívánok, nagyon jó egészséget, és nagyon rengeteg boldogságot, és rengeteg zenei élményt adjál az embereknek és önmagadnak. Te is elköszönsz. Nagyon szépen köszönöm Fekete Kis Sándornak a gondatlan munkásságát. Gondatlan? Wow. Gondtalan munkásságát. Ez jó. Bocsánat, hogy rosszul fejezem ki néha magam. Gondatlanságból elkövetett énektanítás. Jó van, elköszönünk. Sziasztok, a zene legyen veletek, meg velünk. Találkozunk a koncerten és a Hangdalában. Hangdala.hu, Fekete Kis Sándor voltam.